Ez itt a Kaposmenti magazin, köszöntöm nézőinket. A Magyar Szívegyesületek Országos Szövetségének éves sporteseményét idén Dombóváron tartották. A településre 12 egyesület érkezett szerte az országból több mint 300 résztvevővel. A 3 napos sportrendezvényen számos szellemi és fizikai sportprogram várta a látogatókat. 6. alkalommal rendeztek hagyományos sporttalálkozót a Magyar Szívklub Egyesületek. A 3 napos találkozóra az ország távoli vidékeiről is érkeztek csapatok Dombóvárra, hogy megmérettessék magukat különböző sportágakban. Hosszú Sándor, a civil tanács elnöke, a dombóvári civil összefogás jelentőségét hangsúlyozta. Rendkívül módon erősödött az elmúlt években a civil összefogás egyesületi szinten városunkban, hiszen jelen rendezvényünknek nélkülözhetetlen partnerei a városban működő civil, illetve sportegyesületek, akik nem csak a lebonyolításban, hanem az előszervezésben is nagyban kivették a részüket. Azt is megtudtuk, milyen sportokban vetélkednek a résztvevők. Elsősorban ugye a sportra koncentrálunk a rendezvényen, úszás, teke, sakk, mint szellemi sportot is bevontunk, valamint futás, kosárlabda, ugye pontdobó verseny lesz, asztali tenisz, illetve séta, sőt a dombóvári tüskei tón pedig horgászversenyen is megmérethetik a tudásukat a résztvevők. Ugye minden település egy csapatot alkot, és nyilván itt különítjük ugye a horgászversenyt, illetve a tekét, és aztán vasárnap pedig a díjátadón egy összesített eredményhirdetésre kerül sor. Ezt az eseményt a Dombóvári Szívklub Egyesület most rendezte meg először. Ez nagy megtiszteltetés a város részére. A találkozóra több mint 300 fő érkezett, ezért az ő elszállásolásuk valóságos kihívást jelentett a kisvárosnak. Mindenféle szálláshelyet felkutattunk, gyakorlatilag Dombóváron több mint 2/3 elfér az ideérkező vendégeknek, Döbröközön és Kaposzegcsön kellett még egy magánszálláshelyet kibérelnünk, illetve ma úgy alakult, hogy még az ifjúsági tábort is ki kellett nyitnunk, hiszen többen érkeztek, mint ahogy mi terveztük. A megnyitón a Szívklub Egyesületről hallhattunk érdekességeket. Dr. Berecki Mária, a Dombóvári Szívklub Egyesület elnöke a találkozó fontosságát emelte ki. Amikor legelőször voltunk egy ilyen sportrendezvényen, akkor nagyon tetszett ez nekünk, mert úgy láttuk, hogy ezek a sportrendezvények motiválják az embereket arra, hogy mozogjanak rendszeresen, esetleg készüljenek ezekre a versenyekre. Tehát mindenképpen azt érték el, hogy az emberek sokkal többet mozogtak, sportoltak, és főleg amikor kezdődött egy-egy ilyen sportnap, akkor meg fokozottabban készültek ezekre a versenyekre. Az országos találkozó első napján egy látványos, különleges sporttal szórakoztatták az egybegyűlteket. A nemzetközileg is elismert Dombóvári Jumpers kötélugró sportegyesület mutatta be produkcióját. Ezen az országos eseményen a témához méltóan egy kardiológus, dr. Friedrich Gábor tartott előadást. A megnyitón Fodor János miskolci operaénekes lépett fel. A délutánt egy kvízvetélkedő zárta. A sportversenyekben résztvevők pihenéssel készültek fel a szombati megmérettetésre. Szombaton már javában zajlottak a különböző sportok. Itt éppen az asztali teniszezők versenyeznek. Nekik a Szuhaj Sportcentrum kisterme adott lehetőséget a versengésre. Miskolcról, Szombathelyről, Székesfehérvárról, Dombóvárról, Zalaegerszegről, Szolnokról érkeztek versenyzők, akik egyéni mérkőzéseket játszanak 2 nyert szettre, mondta Kocsis Károly. Rövidítettük egy kicsit a mérkőzéseket, mert a hivatalos meccseken 3 szettet kell nyerni, itt 2 nyert szettre játszanak a játékosok.
és csoportmérkőzések vannak, egyenes kiesés lesz utána, és meg lesz az első 6 helyezés majd a egyenes kieséssel. Mindenki szabadon jelentkezhetett a különböző városokból, helyekről, ahonnan jöttek. Elég probléma ez, mert van, aki jelentkezett 2-3 helyre, és ilyenkor az ember keresi a játékost, én most dárcozok, én most petángozok, úgyhogy sajnos elég nehéz a lebonyolítás. 10 hölgy jelentkezett, és 22 férfi versenyző nevezett, úgyhogy jó kis verseny ez létszámban. A Székesfehérvári Szívegyesülettől érkezett Komjáti György. A szervezet elnöke azt mondta, több sportágban is részt vesznek tagjaik. Náluk a kispályás foci után az asztali tenisz következett. Többen járunk rendszeresen, hetente egyszer asztali teniszezni a rendszeres gyógytornákon kívül, és hát eddig elég sikeresen részt vettünk ezeken a tornákon. Most elég jó, most éppen nem sikerült a párosításunk, de nagyon szeretjük. Én úgy gondolom, hogy a rehabilitációba beletartozik az asztali tenisz, ami nagyon sokat segít nekünk úgymond az állóképességbe, és kiegészíti ezt a gyógytornán végzett mozgást. 8-10 járunk pluszban egy héten, úgyhogy ez a rendszeres mozgás, ez nagyon jó úgymond az emberkéknek. Igénylik is, tehát egy nyári szünet után nagyon nehéz nem játszani, nem tornázni, mert már nagyon várják az emberek. Szeptembertől kezdjük, és Székesfehérváron elég nagy létszámmal működik ez a 2x2 óra. Van röplabda csapatunk is, nagyon sok sportágban azért részt veszünk, aktívak a székesfehérváriak. Én akkor kezdtem el, amikor még a másik egyesület volt, és akkor Szabó Péter volt az elnök, és ő invitált be, mert volt egy sztentelésem. Úgymond akkor megmentettek Fehérváron, és én úgy gondoltam, hogy amikor ott megszűnt az egyesület, akkor vállaltam el ezt az elnökséget, hogy valamit visszaadjak itt azért a segítségért, jóért, amit én kaptam így az orvosoktól. Tehát sokat számított ez, és ez volt 13-14 éve már, és azóta a rendszeres torna bebizonyította, hogy igenis lehet, tehát lehet élni, van élet a sztentelések után. A kosárlabda csarnokban a szívklubosok büntetődobásai után fiatal utánpótlás játékosok gyakorolhattak, edzhettek, azonban fő feladatuk a segítségnyújtás volt az idősek sportja alkalmával. Asztalos Ádám már óvodás korától kezdve kosarazik, első-második osztályos korában már leigazolt amatőr játékos volt, 6 éve játszik. Mi azért vagyunk itt, hogy segítsük, labdaszedők, és amikor nincs itt senki, akkor itt a fiúkkal dobálunk. Én kosarazok is, igen, U14-as vagyok, ők itt a csapattársaim, és én szeretet nem cserélném le. A Dombóvári Szigeterdőben petánkosok mérkőztek meg egymással. Ezt azért választottam, mert egyesületi tag vagyok, szeretek sportolni, mindenben szeretek részt venni, szeretem a közösséget, és valami sportolói múltam is van, és akkor elég sikeresen végeztem ezeket a versenyeket. Évente van többször ilyen versenyünk különböző egyesületekkel, és ezért szeretem. A petánk játék az eredetileg ugye tengerparti, francia, spanyol eredetű játék. A homokos tengerparton játsszák golyókkal, és az a játéknak a lényege, hogy van egy pici labda, és akkor 3 másik nehezebb fémlabdával úgy dobnak, hogy a kislabdához minél közelebb kerüljön. Mi ezt megváltoztattuk, ugye a helyi viszonyoknak megfelelően, ezt a játékot ma úgy játsszuk, hogy 3 próbát dobnak a versenyzők, majd 3 értékelt dobást. Mind a 3 dobást lemérjük, és egy átlagot számítunk. Az nyer, akinek az értéke a legkisebb a
3 labdához viszonyítva. A sportoláson kívül fakultatív programok is várták a szívklub egyesületek tagjait, így múzeumlátogatás, gyalogtúra, helytörténeti túra is szerepelt a napközbeni programok sorában. Este egy színvonalas gálaműsort kaptak az ország szívesei a Dombovári Művelődési Házban. Az ünnepi műsort Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna vármegye országgyűlési képviselője is megtekintette. A politikus elmondta, ha minden országos rendezvény egy-egy településre eljut, nem csak az egyesületnek egy óriási dolog, hanem annak a településnek az életében is, ahol ott lehet egy ilyen országos esemény. Azok, akik ezen a hétvégén eljöttek ide Dombovárra, a szívegyesületeknek a képviselői az egész országból, azok láthatják azt, hogy milyen Dombovárnak a kulturális élete, milyen a sportélete, milyen egy Dél-Dunántúli kisvárosnak a mindennapi élete, illetve hétvégi élete. Én nagyon remélem azt, hogy jól érezték itt magukat, a szívegyesületeknek a vezetői tagjai ki tudtak kapcsolódni, és fel tudják hívni egyáltalán ezzel a rendezvényre nyel is arra a figyelmet, hogy óriási fontossága van a megelőzésnek, és utána pedig a rehabilitációnak, hiszen akik átestek már egy-egy ilyen akut betegségen, szívbetegségen, azok nagyon jól tudják, hogy mire kell odafigyelniük, mit kell megtenniük mindennapi életük során, hogy a következő ilyen bajt ki tudják küszöbölni, és nagyon sokat tudnak tenni annak érdekében, hogy a családtagjaik, az ismerőseik, a rokonaik, egyáltalán a társadalom hasonló betegségeken ne essen át. És erre is jó egy ilyen tanácskozás, úgyhogy gratulálok ez a hétvégéhez, és mindenféleképpen szeretnék dr. Berecki Mária főorvosasszonynak gratulálni, aki egyébként a Szent Lukács kórházban is önmaga is végzi, illetve vezeti a rehabilitációt, és aki ezt a hosszú hétvégét megszervezte mindannyiunk számára. Nagy megtiszteltetés a városnak, hogy ezt az országos találkozót itt rendezik meg. Ezért a házigazda Dombóvár városa ehhez méltóan igyekszik megrendezni a 3 napos találkozót, mondta Szabó Csaba, a Dombóvári Sportszövetség elnöke. Van egy civil szervezet Dombováron, és van egy sportszervezet. Természetesen a sportszervezet teljes mellszélességgel a civil szervezetnek a támogatására állt a rendezvény megtartását illetőleg, hisz sok olyan versenyszám volt, ami sporttal kapcsolatos. 12 településről jött kb. 300 résztvevő városunkba, és itt 14 sportágban, 10 helyszínen történtek ezek az erőpróbák, ezek a megmérettetések, a teljességigénye nélkül volt kispályás labdarúgás, kosárlabdánál volt büntetődobás, volt röplabda, volt úszás, volt futás, gyaloglás, természetjárás, 6-7 kilométer távolságot lehetett megtenni. Aztán ezen kívül volt teke, lövészet, darts, petánk, sakk, és így tovább. Tehát próbáltuk az előző évek hagyományait folytatni, és azokat a versenyszámokat megrendezni, megtartani, amelyeket az előző években a szívegyesületek már megszoktak. Ugyanakkor próbáltunk egy kis újat is hozzátenni ehhez a dolgokhoz, mégpedig olyan dologra gondoltunk, ami eddig nem volt, és nem csak a magányosok sportját jelenti, hanem itt a sportolás és a mozgás mellett egyfajta csapatépítést, egyfajta baráti hangulatnak a kialakítását is elősegíti. Ez pénteken már elkezdődött, pénteken volt egy játékos kvíz, egy szellemi vetélkedő, ugye mozgáshoz hozzá tartozik, hogy az agytevékenységet is megmozgassák a résztvevők. Ez itt került megrendezésre 6 csapatnak a vállalása mellett, és hát a mai nap délelőttjén volt egy sorverseny, itt a legnagyobb örömünkre 9 egyesületnek a 6 fős csapata, 5-6-7 fős csapata vállalta ennek a megmérettetését.
Szabó Csaba hozzátette, Dombóvár városa nagyon elkötelezett a sportterén, a sport támogatásában. Ez bizonyítja az is, hogy a város néhány éve létrehozta a sportszövetséget. 27 sportegyesület tartozik hozzánk, közel 2000 igazolt résztvevő, igazolt sportolónk van, és ha azt nézzük, hogy Dombováron körülbelül 20 000 lakos van, ez azt jelenti, hogy kis túlzással elmondhatjuk, hogy minden dombovári családban van olyan gyermek, főként gyermek, vagy akár felnőtt is, aki igazolt módon végzi a sportolási tevékenységet, tehát ezt a mozgást. És a másik elkötelezettség, ami a Dombovár vezetőségét és a sportot, a mozgást illeti, hogy az elmúlt pár évben 3 olyan személy is kapott díszpolgári címet, akik a sporttal kapcsolatosan végeztek több évtizedes tevékenységet. Így legutóbb Miszlai József pedagógus edző, az előző években pedig Tar Imre és Fazekas Gáspár szintén pedagógusok és atléta edzők voltak. A napot vacsoraez zárta az evangélikus iskolában, ahol természetesen a tombola sem maradhatott el. Dr. Berecki Mária méltatta az elmúlt 2 nap eredményeit. Mindenkinek elismerésem, hogy rengetegen részt vettek a különböző sportágokban, nem is számítottunk ilyen nagy érdeklődésre. Úszástól kezdve futás, gyaloglás, a dánc, petank, teker, tehát ezek úgy látszik ilyen nagyon népszerű sportágak, mert 100 fölötti volt mindenhol. Az úszáson ott 40-en voltak körülbelül, de a többi helyen 100 fölötti volt a létszám. A több helyszínen zajló szívklub találkozó sportversenyeinek eredményhirdetése a 3. napon történt. A Szuhaj Sportcentrum lelátója szinte zsúfolásig megtelt. A dombováriak több aranyat, első díjat hoztak el. Nagyon aktívak voltak a helyi szívklub egyesület tagjai. Dombovári szívklubnak a tagjai majdnem minden sportágban elindultak. A egyénibe lövészet, úszás, 400 méter, gyaloglás, akkor teke, kosárradobás, sorverseny, sakk, asztali tenisz, pentak, kvízverseny, a lehető legtöbb versenyszámban szerintem mindenben indultak. Igyekeztek mindenben helytállni, amit ez a rengeteg érem és a kupák is igazolnak. Nyakamban lévő érmek, az egyike, az enyém, az lövészetben 3. lettem. Sorversenyen a csapatunk megnyerte az első helyezést. A nyakamban lévő érmek közül 2 aranyérem a Friedrich főorvosori, aki úszásban és atlétikában indult, remek eredményt tudhat magáénak. Sajnos orvosi elfoglaltsága miatt nem tudott részt venni a mai eredményhirdetésen, és azért én vehettem át az ő részére, kiosztott aranyérmet is, az van a nyakamba, tehát nem akarok idegen tollakkal régeskedni. Ugyancsak a kezembe tartom a labdarúgó kupát, amelynek a csapat tagja voltam, de az érdem a szívklubos focistáké, személy szerint tanítványom Varga Tamás, egy lelkes futballista, ő volt a futballcsapatnak a lelke, és ő neki köszönhető, hogy így összeszedte öreg diák létére ezt a labdarúgó csapatot is elhozták az első helyezést. Érdemes magunkévá tenni egy megszívlelendő tanácsot, melyet mindenki számára ajánl Miszlai József, a Dombovári Szívklub Egyesület tagja. Én mindenkinek azt kívánom, én 77 éves nyugdíjas testnevelő tanár vagyok. A mai napig mozgok. Minden héten kosarazok 1,5 órát, minden nap gyalogolok, kerékpározok. Ezt az életmódot tudom ajánlani mindenkinek,
Ez a hosszú élet titka, a kiegyensúlyozott élet, a mozgás, ezt tudom ajánlani mindenkinek. Az EGRI Szívegyesület tagjai is kitettek magukért, igen szép eredményt értek el a sportversenyekben. Volt elég sok meglepetés érmünk, úszásban hagyományosan jók vagyunk, a két korcsoportban is egy hölgy is megnyerte mind a 3 úszásnemet, a saját korcsoportjában meg egy férfi is, meg van ismét egy hölgy, tehát onnan szereztünk 7 aranyérmet. Atlétikában, futásban is egy hölgytagunk, jó magam szereztem egy aranyérmet, a gyaloglásba, darts, meg lövészet, nem tudom. Tehát összesen 20 érmünk lett, így sikerült megnyerni így a csapatversenyt. Most ugye tegnap este volt egy változás a pontszámítási módszerben, eddig az olimpiai pontszámítás szerint számoltuk, hogy ki mennyi pontot szerez. Most változásra szavazott a közgyűlés, és ennek ezek szerint mi lettünk a nyertesei. Így az kis csapattal jöttünk, 19-en jöttünk, de ehhez képest nagyon jó sikerült szerepelni. A csapat létszámhoz összevetve, tehát arányosítva a többi csapattal összevetve, így nyertünk a csapatok között, így lettünk elsők. 60 fő egyesületi tagjuk van, ebből rendszeresen 30-an járnak tornázni, tette hozzá Tuza Ervin, az EGRI Szívegyesület elnök helyettese. Ami legfőbb összetartó erő, a heti 2 alkalommal 1 órás tornafoglalkozás, de civil szervezetként egyéb más rendezvényeink is vannak. Kirándulás, különböző vacsoraestek, harsang, Mikulás, karácsony, ezeket megünnepeljük a névnap, születésnapokat, tehát ez egész aktív a csapat. A végén dr. Berecki Mária, a Dombóvári Szívklub Egyesület elnöke elmondta, minden résztvevőnek orvosi igazolással lehetett csak részt venni a 3 napos találkozón. Mindenki, aki jelentkezett, azoktól azt szoktuk kérni ilyenkor ezeken a sportversenyeken, hogy vagy a kezelőorvosától, vagy a kardiológusától hozzon egy papírt, amivel igazolja, hogy jelen állapotában ő részt vehet ezeken a versenyeken. Úgyhogy természetesen ettől függetlenül lehet bármi probléma. Szerencsénk volt ezeken a napokon, mert úgy gondoltuk, hogy itt az óriási hőségben lehet, hogy többen is rosszul lesznek, de csak 1-2 kisebb baleset volt, és nem volt nagyobb probléma az itteni képviselőkkel, a sportolókkal. Igen, külön kiemelném azt, hogy vannak ilyen 80-90 éves résztvevők is, akik még mindig aktívan részt vesznek ezeken a versenyeken, és lehet, hogy pont ez motiválja a többieket is, hogy milyen hosszú életkort meg lehet élni akkor, hogyha az illető rendszeresen sportol. És ugye a nagy része ezeknek a betegeknek valóban már átesett valamilyen szívsebészeti beavatkozáson, vagy egyéb szívbetegségben szenved, de az, hogy ennek a közösségnek a tagjai, és lehet készülni minden évben egy ilyen versenyre, szerintem ez óriási motiváció számukra. Hát itt a saját csapatomnál látom azt, hogy milyen lelkesen mentünk együtt gyakorolni mindenféle sportágba, és hogy mindenki szívén viselte azt, hogy jó eredményeket sikerüljön elérnünk. Mint láthattuk, rengeteg érem, oklevél talált gazdára. A díjkiosztás, az elismerés szép pillanatai betöltötték az idei nyár utolsó vasárnapjának délelőttjét. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!